Sziasztok! Ez most egy rendhagyó videó lesz, még ilyet nem készítettem sosem. Egy terméktesztről van szó, nagyon izgatottan vártam ezt a horkolótű készletet, és ezt most még itt az videónak az elején elmondanám, hogy ez nem reklám, tehát nem kapok ezért semmiféle reklámbevételt, ez csak igazából az érdekesség kedvéért, illetve hogy ez egy igazán szép készlet, ezért szeretném nektek megmutatni, hogy milyen tapasztalataim vannak ezzel kapcsolatban. Még nem nyitottam ki, kibírtam mostanáig. Igazából már körülbelül egy órája megjött, szóval nehéz volt, de nem nyitottam ki, hogy veletek együtt tehessem ezt meg. Úgyhogy itt a készlet, ja, Kit Pro-nak a horgolótű készlete, ez a nagyobbik féle méret, mert van egy olyan is, ahol kisebb méretezésű tűk vannak, itt ebben 5,5-estől indul, tehát van 5,5-es, 6-os, 6,5-es, 7-es, 8-as, 9-es és 10-es méretezésű tű benne, és én még pluszba kértem hozzá egy 4,5-eset, mert ezt a méretet én nagyon szeretem, illetve egy picike 2,5-eset a pamut fonalakhoz. Ha amigurumit készítek, akkor általában ezzel szoktam horgolni, úgyhogy ahhoz is ki szerettem volna próbálni. Nekem egyébként a kedvenc tűim a zsinórfonalhoz ezek a fémtűk, tehát nem a műanyag, hanem ez a zománccal bevont fém anyagú tű, mert ezzel könnyű horgolni, amiatt, hogy viszonylag kicsike a feje. Tehát a műanyag tűknek ennél sokkal méretesebb feje van, és hogyha búzaszemet készítek, mint ez a kosárka alap is, akkor itt ugye azért nem mindegy, hogy mekkora tűvel kell beférkőzni a búzaszem belsejébe, szóval ilyen szempontból szeretem, hogyha egy tűnek kicsi a feje, viszont a műanyag tűknél, aminek kisebb a feje, nagyon könnyen eltörik ezen a részen. Már jó pár tűt eltörtem a zsinórfonalak horgolása közben, úgyhogy ezek masszívak és jól bírják. Hát remélem, hogy ezek a fémfejek is jól fogják bírni, illetve hát nem tudom, hogy majd hogy válik be a nyele ennek a változatnak. Ugye ez a nyél is viszonylag kényelmes, de egy idő után töri az embernek a kezét. Már itt van nekem egy jó kis bőrkeményedésem is emiatt, illetve a kis ujjamon is, mert úgy, ahogyan fogom a tűt, oda szorítom hozzá, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy ez egy kicsit kényelmesebb lesz-e ilyen szempontból, vagy nem. Ami még ugye nagyon tetszik a készletben, hogy van benne egy szép olló, amire még eddig sosem sikerült lecsapnom, pedig már több helyen néztem ilyen hímző ollót, de mindig valahogyan pont elfogyott, mire én megrendeltem volna, és nagyon szép a mérőszalagja is, tetszik, hogy ilyen aranyszínű, úgyhogy szép a készlet. Egyébként a kisebb méretű tűk, azok pedig fekete, ilyen kis neszeszerbe vannak, szóval ha valaki mindkettőt megrendeli, akkor nem tudja összekeverni. Na, és most akkor térjünk rá a legizgalmasabb részre, és nyissuk ki. Ezeket félreteszem egy kicsit, mert az azért valamennyire látszik, de ugye ez az izgalmasabb része. Nagyon szép különben a doboza is, nagyon szépen van becsomagolva. Szeretném úgy kinyitni, hogy lehetőség szerint nagyon ne sértsem meg, de egy picit sajnos elszakadt, de nem nagyon jó. Akkor most ugrik a majom a vízbe, így néz ki. Picit leszedem róla ezeket a kis papírdarabkákat. Hát a tartó az ilyen, vagy tok, az ilyen velúr hatású szövettel van bevonva, és
patentos, és aztán így néz ki a készlet. Szépen rá van mindegyik tűre írva, hogy mekkora méretű, így aztán, ha összezavarodunk, akkor is könnyen megtaláljuk majd a megfelelő méretet. Hát azért nem igazán passzol ide ez, lehet, hogy csak össze van keverve ez a 6-os, és 6 és feles, 5 és feles, hát pedig illeszkednie kéne, de jócskán nagyobb, úgyhogy nem tudom ez miért van így. Lehet, hogy egy picit itt a borítás el van csúszva, majd azt megnézem, végül is vissza lehet erősíteni, majd megpróbálom ott azt szépen kiigazítani ezt a részt, lehet, hogy csak egy picit elcsúszott úgy látom, hogy ez valami ilyen hungarocell lehet alatta, amiben bele vannak ezek a mélyedések vágva, és végül is be lehet a helyére csúsztatni, hogyha nagyon akarom. Jó, hát most úgysem a 6-ossal akarok dolgozni, mivel hogy csinálom ezt a kosarat, 9-es tűt használok ehhez most, ezért itt is a 9-es tűt akarom megnézni, hogy milyen. Látszik, hogy egy kicsit vaskosabb, jóval nagyobb neki a feje. Hát majd meglátjuk, hogy mennyire fog belecsúszni. Lehetséges, hogy egyébként kisebb tűt kell majd használnom, mert úgy látom, hogy nagyon ide süt a nap, tehát hogy maga a szélessége is szélesebbnek tűnik, mint ez a másik 9-es tűm. Úgyhogy lehet, hogy inkább a 8-assal fogok próbálkozni. Nagyobb méretűnek tűnik nekem. Hát igen, lehet, hogy ez jobban hasonlít az eredeti tűmre. Hát ami más, hogy sokkal hegyesebb, és azért jóval nagyobb a feje. Más a formája, de meglátjuk. Meglátjuk, hogy horgolás közben milyen lesz. Jó, hát van itt még ez a picike olló, ez semmi extra, csak annyi, hogy aranyszínű, és vannak még itt szemjelölők is benne, ugye ez maga a tűnek a nyele. Hát a nyélre most megpróbálom feltenni ezt a fejet. Ez teljesen könnyű volt, egyszerű volt, úgyhogy szépen illeszkedik. Hát a dobozkába annyira nem illeszkedik szépen, szerintem azt egy picikét így be kell járatni, és akkor már működni fog jól. Ami még itt van, ugye a mérőszalag, ezt is akkor már nézzük meg. Nem csak incses szerencsére, hanem centi is van a másik oldalán, úgyhogy jó lesz. Úgy működik, ahogy ezek szoktak, hogy a középen van egy gomb, amit meg lehet nyomni. Ez a része tetszik. Még az olló, hogy aztán ez mennyire éles, ezt nem tudom. Van itt egy kis fonal darabka, azon kipróbálom. Ez is megbirkózik a zsinórfonallal is, ez 5 millis, és nem is a vékony fajta, ráadásul saját szállal van tömve, úgyhogy még vaskosabb. Teljesen jól és könnyen elvágta, úgyhogy az ollója is jó kis éles. Na, ilyen szempontból rendben van a dolog. Akkor most próbáljuk ki a tűt. Most egy kis báránykás kosarat horgolunk a tagokkal, úgyhogy azt elkezdtem készíteni, ugye egy búzaszemes kör alapja van neki, és most az utolsó sornál tartok, úgyhogy most
kíváncsi vagyok, hogy ezzel a tűvel milyen lesz folytatni. Ugye ez most a 8-as tű, amit használok. Picit azért nehezebben megy bele. Lehet, hogy nem is csavartam rá rendesen. Lehetséges egyébként, hogy a 7-es méretet kell majd használnom ehhez a méretű fonalhoz, majd mindjárt azt is kipróbálom, de egyébként megbirkózik vele, tehát nincsen gond, inkább csak annyi, hogy mondom, a feje egy picikét nagyobb, és lehet, hogy azért, ugye megszoktam ezeket a másik tűket, úgyhogy lehet, hogy nekem azért kell hozzá az egyel kisebb, de van választási lehetőség, úgyhogy nem probléma. Próbáljuk ki azt is. Igen, ez tűnik, maga a fej ennél tűnik akkorának, hát még kicsit kisebb is, mint a régi tűmnek. Ez a 7-es méret, hát valahol a 7,5-es méret kellene valószínűleg, tehát aki egy kicsit lazábban horgol, annak ez tökéletes a búzaszemhez. Igen, ezt az érzést kerestem, ez könnyedén belecsúszik. Szóval teljesen jól lehet használni. Hát, hogy a jászmin mintához ez a szár hossz elég-e, azt majd kipróbálom, de lehet, hogy ahhoz nem lesz annyira jó ez a tű, de a búzaszemhez, vagy egyéb más ilyen rövid pálcás mintákhoz tökéletesen működik. Én ezzel horgolnám az 5 millis fonalat a 7-es méretű tűvel. A nyele egyébként kényelmes, így elsőre. Persze ki kell próbálni, hogy az ember, ha sokat horgol vele, akkor milyen. Hát meg kell szokni. Biztos kell egy kis idő, míg megszokom. De most az előbb ugyan kicsúszott, de nem csúszik ki könnyen innen a fonal. Szóval jónak tűnik. Picit a zsinórfonal azért most nem állítom ezt a tűt könnyű feladat elé, mert hogy a zsinórfonalból sem a puhábbik változatot horgolom. Szóval ezért nem egyszerű neki a dolga, mert nem tudom, mondtam-e, de a Lolának az 5 mm-esét használom, mi azért a merevebb fonalak közé tartozik. Most, ahogy így csinálom, jutott az eszembe, hogy az a kis plusz lapka, ami van benne, az lehet, hogy pont arra való, hogy jobban rá lehessen szorítani erre a nyérre, illetve a lecsavaráshoz. Igen, ez abszolút jó használható erre, hogy így, ha nagyon erősen rácsavartuk, akkor is könnyű aztán letekerni. Egy ilyen kis szilikon darabka. Gondolom, hogy ez a célja, hogy benne van a készletben. Ezt itt nem is egészen jól tettem bele, mert hogy ide kerül a vége. Így. Jó, hát így elsőre elégedett vagyok. Aztán majd persze az idő mondja meg, hogy megérte a beruházást. Még azért nézzük meg ezeket a plusz tűket is, amiket rendeltem hozzá, hogy milyenek. Ugye ez még egyszerű, meg egyébként külön is meg lehet ezeket vásárolni, nem muszáj
készletet venni belőle. Ez a 4,5-ese. Ezekben a pici méretekben nagyon szép. A nagy is szép, csak mondom, azok egy kicsikét masszívabb darabok. Így. És ez meg a legkisebb méret. Tehát gondolom, hogy ez is illeszkedik ehhez a tartóhoz. Igen. Teljesen jól passzol hozzá. Úgyhogy az összes tűhöz lehet használni, ugye. Annak, aki még nem vásárolt be rengeteg méretű tűből, érdemes lehet megvenni, mert így akkor kis helyen tudja az összes tűjét tárolni, és szép rendezetten vannak. Ezek a nagy méretű tűk pedig, mint ez a 10-es is, a pólófonalakhoz, vagy a nagyon vaskos, 7-es, 9-es méretű zsinórfonalakhoz használhatóak szerintem. Majd kipróbálom azokat is. Úgyhogy ennyi ez a kis termékteszt. Hát igen, egy kicsit ez a tartó szűkös neki, tehát ezt csinálhatták volna egy picit nagyobbra. Minden nyílás egy kicsikét szűk, nehéz beleerőltetni a dolgokat, de lehet, hogy aztán bejáratódik idővel, és kitágulnak, ahogyan veszi az ember ezeket a tűket, és akkor már könnyebb használni. Úgyhogy ennyi negatívumot tudok mondani erről a készletről. Nagyon szép egyébként, hát hogy megéri az árát, azt majd a jövő mondja meg. Majd pár hónap múlva csinálok egy hogyan vált be videót is róla, hogyha érdekel titeket. És akkor meg tudom majd mondani, hogy szeretem-e használni, vagy nem. Így első körben tetszik, aztán majd kiderül. Jó, és hogyha kíváncsiak vagytok továbbra is a videóimra, akkor várlak titeket szeretettel, akár a tagok között is. Sziasztok!